Marinka Móric vagyok, 12 éves. A Michael szerepet kaptam, ugye ő a Billy Elliot legjobb barátja. Nagyon vicces, és közel áll a szívemhez, mert szerintem én is egy eléggé bolond fickó vagyok, így a való életben is, úgyhogy ez pont rám illet szerintem. Vastorda vagyok, és először még a pici fiút játszottam a darabban, aztán áttértem a Michaelra, és most a Billit játszom. Én Halász Dávid vagyok, Michael voltam, és utána Billy. Bacsur Dani vagyok, 3 éve játszok ebben a darabban, és voltam már Michael is, de most magas fiút játszok. Puckó Smith Levente vagyok, félig angol vagyok, és én már 2 éve vagyok benne tavaly, és meg ebben az évben is Billy vagyok. Először színpadra álltam Michaelként. Nekem az élmény az volt, hogy életemben először éreztem azt, hogy nagyon szabad vagyok. Azt éreztem, hogy úgy ott van a helyem, és hogy nekem az a legjobb. Nekem az a legnagyobb élmény, amikor a színpadon minden érzelmet ki lehet adni a tánc és ének kapcsán. Az én sulimban nem volt ilyen vészes az, hogy én balettozok, és akkor az úgy fúj, de azért megjegyezték néhányan. Hát a reakcióm az volt, hogy ez szerintem nem ciki, mert egy fiú is táncolhat, és egy tánc nem létezik egy fiú nélkül, se egy lány nélkül. Hát nekem is hasonló volt, tehát nekem ugye én 6 évesen kezdtem el táncolni, és akkor ugye idézőjelben normálisabbnak találták az osztálytársaim, hogy akkor balettozok, meg eleve táncolok, és utána, amikor már színészkedni is, meg énekelni is elkezdtem, akkor kicikiztek, hogy mit tudom én, lányos, vagy ez ilyen nem normális, vagy nem tudom. És én belegondoltam, hogy de igazából most ez nem tudom, hogy mások például a focinál, mert igazából azt csinálod, amit szeretnél. Nem azt, amit mások kicikíznek, tehát hogy igazából csináld azt, amit szeretnél. Azért ajánlom ezt a darabot, mivel a színpadon nagyon sokféle érzést mutatnak ki a színészek, felnőtt színészek, gyerek színészek, és ebbe a néző is bele tudja élni magát. Mert elképesztően csodálatos, hogy kis helyekről, kis bányászfalukból bárhonnan el lehet jutni magas szintre, ha nagyon akarod.